Na, valami megvan. Itt a nap végére nem is tűnik rossznak. Hát remélem süllő vagy harcsa. Nem tudom mennyit láttok itt a dologból, de akasztottam egy jobbacska halat. Megy, mint az ökör. Na mi lesz ez? Nem is nagyon bírom felhúzni. Hát szép napot mindenkinek. Felkerült újra itt a Curly Tail. És a Curly Tailre meg is érkezett az első köves. Nem nagy, de legalább elindult a peca. Mehet is vissza. Na, meg volt itt a kövi kapás. Ugye ennek a kis Curly Tailnek ez a baja, hogy hát szeretik megenni a farkát. Na, mondok egy pár részletet itt a pecáról, meg a helyszínről. Na, ahogy mondtam, itt hát most már a harmadik leharapás után kis szösszenetben itt mondok egy pár szót itt a dologról. 2 bottal készültem itt a mai napon, egy Zauberrel, egy finomabb pálcával, és egy egyel erősebb X-ornal. Mai napon is így első blikre. Ugye itt vagyok a Bátszalókon a süllőfészekben, nagyon sokan vannak, én ilyen 20-30 embert legalább számoltam, de hát hétvége van, meg ünnepnap, szóval mindenki rájött. Brutál meleg van még itt a nyár végén, aztán mondom, kijövök itt pergetni én is, ugye a Tisza vízállása annyira nem teszi azokat a pályákat egyszerűvé. 2 bottal készültem, meg itt majd ugye délután van, már most ilyen 5 óra tájékán jöttem ki, szóval hát itt a fényváltásba is belemegyek még egy picit. Részletekben tényleg ilyen kicsit ilyen tesztes pece ez még, egyik boton a Z-Tail Minnow, mint látjátok is, egy ilyen 10 grammos musztát fejem, a másik boton pedig, ami most már tényleg a zagyván és hát most már itt a kunságon is kezd kedvencé válni. Ugye egy ilyen csali volt, amit most az előbb leharapott itt hát ki tudja, hogy micsoda, valami. Ugye ez a kis 2,5 incses Curly Tail. Ez egy ilyen nagyon kis lágy, féregtestű, tűztervégű csali. Nekem ez most igazából idáig ez bevált, és ez úgy néz ki, hogy működik. Egy a baj, hogy leharapja könnyen itt a hal a farkát. Cserélek is egyet. Ugye rakom is, ugye amit leharapott, rakom is vissza. Ugye a másik botra. Sügér, kősüllő, süllő, igazából itt a zsilipnél. Ismét én azt mondom, hogy szóval bármi lehet. Látjátok, ez egy ilyen féregtestű, viszont twister farokkal ellátott kis plastik csali. Érdekes csali. És egyelőre azt mondom, meg azt állítom, hogy tényleg a sügér kedveli. Egy ilyen 6-os méretű, 3 grammos Ultra Point jigfejre tűzöm ezt meg. Aztán igazából egyelőre a peca ennyi. Remélem egy pár kapást, meg tényleg pár jó felvételt tudok csinálni. Most már itt tényleg egy jó ideje itt vagyok. Most sikerült itt helyemnek lennie itt a szélső helyen. Szóval meglátjuk, hogy mi sül ki ebből. Mondom, itt vegyesen kell pecázni.
Voltak itt előttem a helyen, és hát én azt mondom, hogy 5-en vagy 6-an pergettek is, kis hallal is pecáztak. Ezért gondoltam itt első blikre, hogy hát megpróbálom finomkodva. Hát ha sügér vagy köves azért még van itt. Ugye a nagyobb halakat pedig úgy gondoltam, hogy pihentetve egy kicsit, majd utána megpróbálom ugye akár az ET minóval, vagy majd még okoskodok, lehet ilyen wobbler vagy vertikális csalikkal, aztán hát ha sikerül egy sárkányt elcsípni, ugye ez most így első blikre a gondolatom. Mondom, először kis finom, vagy a lájtos szerkóval megnézni, hogy lakik-e itt még valaki, de lakik, mert látjátok, volt itt ez a köves, meg már volt egy pár leharapás, szóval remélem lesz itt pár szép hal, vagy legalább jó kapás, a végén pedig, ha kibírom ezt a napsütést, meg ezt a meleget, akkor legalább egy süllő. Bár én azt mondom, hogy bár nagyon sokan vannak ugye, de majdnem, hogy itt a zsilip alatt bármikor jöhet jobb süti, de azért a fényváltás a legjobb időszak rá, én azt gondolom. Aztán meglátjuk. Annyira nem húz a víz. Bár itt a 3 g-ból lehet, hogy lesz itt 4 g is nem sokára. Múltkor azért könnyedebben le tudtam tenni, ugye akkor lejjebb voltam. Akkor ugye könnyedebben le tudtam tenni ugye a kis csalit. Balin az most se rabol annyira. Ez tök érdekes, ugye a kagylódöglésnek már vége van. Ugye még az van itt a szituációban, ami úgymond felboríthatja a körülményeket. Harcsát amúgy hallottam egy párat, hogy fogtak, igen, 30 kilósat is. Szóval én azt mondom, hogy lehet itt bármi. Bár nagyon sokan vannak, ugye hozzá kell tenni, szóval annyira kapás, és azután kapásra nem számítok, de mondom, pár szép halra mindenképpen. Most volt egy csípésem. Ugye a sügérnél, ami itt van ugye a szélén, ezt ugye mondtam már egy előző adásban is, hogy a sügér lakik itt legjobban itt a növényzetben. Ugye jó nagy víz van a Kunságon, ezt azért hozzá kell tenni, látjátok, hogy tényleg brutál nagy víz van. Ugye otthon ez nem megszokott, hogy az agyon meg a Tisza kiszárad már relatíve. Itt meg azért hát elég jó vízállás van, meg tényleg van víz a mederben. Sőt, így majdnem azt mondom, hogy a mederből ki is csúrran. Ugye annyi víz van. Szóval kíváncsi vagyok, hogy mi lesz itt. Hát a halaknak itt ugye jó élettere van, meg tényleg jók a körülmények. Ezért járnak ide többen, meg sokan. Most, ugye relatív a Tisza helyett. Mert a Tisza az most nem a legjobb arcát mutatja, meg prezentálja. Csónakból biztos lehetne halat fogni, ilyen gödrökben, meg mélyedésekben, meg ugye a töréseken, de ugye most parti peca van, meg tényleg parti lehetőségeket kell felkeresni, meg ugye vallatni, szóval ebből kell kihozni a maxot. Arra meg itt a környéken szerintem ez a kunsági most egy jó opció, meg tényleg egy izgalmas opció. Ugye voltunk itt már egy párszor, meg voltam, fogtunk szép süllőket, meg horogról ment el sok hal, szóval van itt még hal a kunságin. Közben lehet, hogy lesz egy zsinór, vagy kagyló. Zsinór. Na, ott a dropshot szerkót sikerült kibányászni. Ugye nagyon sokan pecáznak itt dropshottal, ami otthon annyira nem megszokott. De itt már tényleg fogtam egy pár szereléket. És tényleg többször már sikerült ilyen dropshotos cágot fogni. Hát érdekes. Itt gondolom, hogy egy helyben megállítva a sztorit,
szeretik megállítani az emberek. Na, őt kidobom, aztán jövök vissza a pecával. Na, megvan itt a kövi hal. Már elég furán rázza a fejét. Vagy süllő, vagy valami keszeg. Mondom, érdekesen rázta a fejét, mint most, nézzétek. Fú, de érdekes. Kíváncsi vagyok, mi lesz ő. Ez is innen jött a törésről. Megint azt mondom, hogy itt az a lényeg, hogy lássuk meg. Jó, kis haresz. Na, csak lekikíti meg haresz is. Nem nagy, de legalább bajsza van. Ismét itt ez a kicsi musztat körlítél. Na. A Mans csalit lehet, hogy ők le fogja váltani. Mert ez úgy néz ki, működik. Nézzétek, ilyen kis picúr csali, bár nem nagy haresz, de itt a kunsági szájába elég fogtam már harcsát, bár nem olyan nagy őkelme, de legalább harcsa. Na. Egy gyors fotó, aztán mehet vissza. Na, kis harcsa, de az élmény nagy volt. Mehet is vissza. Hát, ha lesz itt még nagyobb haresz is. Már zsinór meg a fluoró nyálkás lett. Mert raktam itt közben egy nagyobb gumit. Mondom, hátha alapon. És meg is jött az első. Bár még annyira nem nagy, de süllőcske. Egy ilyen ajuszínű plastikot tettem, hogyha a hálom nem esik be a vízbe. Mutatom mindjárt a sztorit. Na, ki is esett. Egy ajuszínű 3 incses ilyen ZTL minó, és itt a, bár annyira nem nagy, de süllőcske. Na, csak ahogy majd itt megy le a nap, csak hát ha megjönnek itt a jobb bacska sütik, mehet is vissza. Ugye, de nagy tesót. Ugye itt egy ilyen 3 incses ZT minó, egy ilyen Ultra Point 5 grammos fejen, a csali most. Kezd most már azért csendesedni a meleg, meg kezd most már tényleg, hogy hát, még azt mondom, hogy nem lemenni a nap, mert azért még nem megy le, de most már azért nem pirít annyira a nap. Hát ha itt a fényváltás közelettével a süllők is előkerülnek. Ugye kíváncsi vagyok én is, hogy mai napon tényleg sikerül-e belenyúlni valamibe. Szép sücik vannak itt, az fix. Ismerőstől ilyen 4-5 kilóig is hallottam süllőt, de ők is tényleg a fényváltásban és este fogták. Wobblerrel és plastikkal is. Szóval én úgy gondolom, egyelőre még maradok a plastik csalinál. Aztán meglátjuk, mit hoz itt még az este. Most is volt egy koppintásom. Egyelőre amúgy úgy néz, hogy az 5 gramm elég. Mert hát nem zúg a zsilipna. Itt annyi a sztori most, hogy
Tényleg kicsit ilyen lassabb vízünk van, ilyen kicsit ilyen limangos, lassú, kis sodrású víz van. Szóval kíváncsian várom itt a folytatást. Hát ha sikerül még valamiből beletalálni itt a mai délutánon. Hát most már kezd itt lejönni az este, és tényleg kezd sötétedni. Nagy csalival dobáltam most végig az egész délutánt, meg raktam igazából érdekességeket is. Itt ugye Musztat házatáján van pár érdekes plastik, aminek látjátok ilyen twister farka van, ugye ez a cross curly tail, ugye sima sad, hát jó, van inkább ilyen minós, hosszított minó test és egy twister farokkal végződik. Próbálkoztam egy kisebb-nagyobb csalikkal, megkerültek föl hazai csalik is, mint látjátok itt a 9-es fehér póverkik. Próbálkozok még, de most már látjátok, azért megyünk bele az estébe. Szóval volt kis harcsa, volt még azóta 3 leharapás, ugye kisebb plastikra, de inkább most már egész délután, meg most már ténylegesen a nagyobb csalikat erőltettem. Meglátjuk, még egy fél órát adok neki itt a fényváltásban, meg az estében. Aztán ha lesz valami szebb süci, akkor beszámolok majd róla úgyis, meglátjátok a vágóképekből. De egyelőre ez most annyira nem sok halaspeca. Direkt nem is próbálkoztam most itt a szélebe kisebb csalikkal, most nem is a sügér volt a cél. Rablászott a szélében, sügért lehetett volna szedegetni, de most ténylegesen a süllőre hangoltam volna itt a pecát, vagyis hát a pecának javarészt a második felét. Tényleg nagyobb csalikkal próbálkoztam, még van egy jó fél órám itt a sötétedésben, aztán meglátjuk. Na, ha nem lesz semmi, akkor köszi újra a figyelmet. Ha lesz egy süci, az pedig itt a végére majd berakom. Na, sziasztok! Na, valami megvan. Itt a nap végére nem is tűnik rossznak. Hát remélem süllő vagy harcsa. Nem tudom, mennyit láttok itt a dologból, de akasztottam egy jobbacska halat. Megy, mint az ökör. Na, mi lesz ez? Nem is nagyon bírom felhúzni. Fú, itt megindult nagyon jobbra, de nem nagyon bírom irányítani. Lehet, hogy el kell mennem egy helyen arrébb. Nagyon jó halat akasztottam. Vagy hát remélem, hogy mi lesz ez? Egy nagyon jó ilyen matt ütése volt neki. Hát lehet itt még süllő, lehet itt még harcsa. Az ütése brutál jó volt. Az X-Font pálcával jó be lehet állni. P06-os dulasztom van. Hát, süllő vagy haresz. P06-os zsinórom van, így annyira nem merem erőltetni. Szerintem szép süllő, de még nem láttam meg telibe. Csak nyugodtan. Megvan. Na, egy kicsit megnyugszom, és megmutatom fent a halat. Szép süllő. Hát nem biztos, hogy sok minden fog látszani, de egy iszonyat szép süllőt sikerült fognom itt a Kunságin. Megpróbálom mindjárt még telefonnal is rögzíteni, de iszonyat gyönyörű. Na hát itt a este és a fényváltás, és tényleg a éjleple alatt próbálok úgy, hogy ne világítsak bele a kamerába, de
egy iszonyat szép süllőbe sikerült még benyúlnom. Hát a nyáresték és a nyári éjszakák ezért izgalmasak. Brutális jószág, nagyon szép süllőt sikerült itt elcsípni. Hát látjátok, ismét csak megérte benne maradni egy picit az éjszakába. Iszonyat szép hal. Na, ezzel szerintem zárom is ezt az adást. Ismét sikerült egy nagyon szép sücivel zárni a napot. Szóval köszi, ha velem tartottatok, legközelebb találkozunk. Sziasztok!